Beszélgessünk az utóápolásról. Ugyanannyira van szükség rád, mint rám, ahhoz, hogy a tetoválásod tökéletes legyen. Mindenki, aki nálam jár, az egy ilyen kis csomaggal fog hazatérni. Nekem ez a kedvenc krémem, ezt szoktam mindenkinek ajánlani, a kis csomagban is ez van. Ez egy seavaj alapú mély hidratáló krém, nagyon szuper az illata is egyébként, és nagyon könnyen beszívódik. Egy nagyon jó alternatíva, hogyha nem szeretnétek ezt beszerezni, illetve egyszerűbb beszerezni, az a Bepanthen. Ebből nagyon fontos, hogy a sima krém, illetve kenőcs legyen, és semmiképp sem a Bepanthen Plus. Ezzel a krémmel a tetoválásokat akár egy hónapig, amíg gyógyul, lehet kenegetni. A Bepanthennel viszont azt szoktam ajánlani, hogy egy másfél hétig maximum, reggel, illetve este egy nagyon vékony rétegbe. A másfél hét után pedig egy teljesen sima, színtelen, illetve szattalan hidratáló krémet szoktam ajánlani nektek. Amire még nagyon fontos figyelni, hogy ne áztassátok ki a tetoválásotokat. Fürdeni természetesen lehet, lehetőleg ne kádvízbe, hanem inkább zuhanyba. Közben hámlik a tetoválás, illetve miközben gyógyul, ne kaparjátok, illetve vakargassátok a területet, mivel ezzel akár pigmenthiányt is okozhattok. Mindig mielőtt bekenitek, mossatok alaposan kezet, mindenképpen tiszta kézzel nyúljatok hozzá a tetóhoz. Beszélgessünk kicsit még a second skinről is. Én azt szoktam ajánlani mindenkinek, hogy 3-4 napig hagyjátok fent, és utána nagyon óvatosan, nagyon lassan kell ezt eltávolítani. Egy alapos zuhanyzás után, amikor kicsit felbukkul a bőröd, utána kell ezt eltávolítani. A lényeg az, hogy nagyon lassan és nagyon finoman, semmiképp se úgy, mint hogyha egy raktapaszt tépnél le a bőrödről. Az eltávolításnak a módja nagyon fontos, ezt mindenkinek meg szoktam mutatni, hogy hogyan kell pontosan. Neked van bármi kérdésed tetoválásokkal kapcsolatban? Tedd fel kommentbe, vagy írj privát üzenetet.